Emlékszel még a 2000-es évekre? Az iskolai szünetekben mindenki a Nokia 3310-esét vagy a Sony Ericssonját nyomkodta. De volt egy dolog, ami mindenkinél ott volt. A polifonikus csengőhang. Ha menő akartál lenni, nem érhetted be a gyári csengőhanggal. Valami egyedire vágytál. Valami idegesítőre. És akkor megjelent ő. A kék, sisakos, nadrág nélküli béka. A televízióban pedig elszabadult a pokol. Hosszú reklámblokkok, amikben ordító animációk súlykolták beléd. Küld el a kódot a 1782-es számra. Azt hittük, veszünk egy vicces hangot 500 forintért. Valójában azonban épp akkor írtuk alá a generációnk legpimaszabb digitális rablásának papírjait. Ma azt nézzük meg, hogyan épített ki a Jamba $1 milliárd birodalmat a gyerekek zseppénzéből. A Jamba története Németországban kezdődött 2000-ben. Az alapítók a hírhedt Somewhere fivérek, akik később a Rocket Internetről váltak ismertté, rájöttek valamire, amit a hagyományos cégek még nem értettek. A mobiltelefon az új televízió. Abban az időben még nem volt App Store, nem volt Spotify, ha zenét akartál a telefonodra, SMS-t kellett küldened. A Jamba pedig ipari méretekben kezdte el gyártani a tartalmat. Háttérképek, horoszkópok és persze a csengőhangok. De volt egy hatalmas probléma. Egyetlen csengőhang eladása nem hozott elég profitot a méregdrága tévéreklámok mellett. Kellett egy trükk. Itt jön a képbe a Jamba ördögi zsenialitása. A reklámok úgy voltak felépítve, mintha egy terméket vennél. Vedd meg a legújabb slágert, harsogta a narrátor. De ha nagyon figyelmesen megnézted a képernyő alját, ott, ahol az apró fehér betűk futottak a vibráló háttéren, amit egyébként a régi tévéken szinte el sem lehetett olvasni, láthattad az igazságot. Nem csengőhangot vettél, hanem egy klubtagságot. Amint elküldted az első SMS-t, bekerültél egy heti díjas rendszerbe. A Jamba minden héten levont egy fix összeget a kártyás egyenlegedről, vagy ráírta a havi számládra. Nem kért engedélyt, nem küldött minden alkalommal figyelmeztetést. Csak vitte a pénzt. Heti 480, 750 vagy akár 1200 forintot. Egy tizenévesnek ez volt az egész heti ebédpénze. Ahhoz, hogy a Jamba pénzszivattyúja teljes gőzzel működjön, nem volt elég pár statikus háttérkép. Kellett egy arc, egy kabala, amit nem lehet kikerülni. Így találtak rá egy svéd animátor, Erik Wernqvist munkájára. Az eredeti neve csak annyi volt, The Annoying Thing, vagyis az idegesítő izé. Ding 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 dam dam bam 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 bam. És a név nem hazudott. A Jamba megvette a jogokat, átnevezte Crazy Froggá, és rászabadította a világra az emberiség történetének egyik legagresszívabb marketing kampányát. Nem lehet eléggé hangsúlyozni, mennyire jelen volt ez a lény mindenhol. Volt olyan hét Nagy-Britanniában, amikor a Jamba több mint 700-szor adta le a reklámjait a televízióban. Ez azt jelenti, hogy ha bekapcsoltad a tévét, statisztikailag szinte lehetetlen volt elkerülni a sisakos békát. A stratégia pofon egyszerű volt. A pszichológiai hadviselés. Addig súlykolták a dallamot, amíg az emberek agya meg nem adta magát. De a csúcs még csak ezután jött. 2005 májusában a Crazy Frog Axel F. remixe konkrétan slágerlistás dallá vált. Álljunk meg itt egy pillanatra és fogjuk fel. 2005-ben a világ egyik legnagyobb rockzenekara, a Coldplay, a pályája csúcsán volt. Kiadták az év egyik legjobban várt dalát, a Speed of Soundot, és egy digitális nadrág nélküli béka, ami egy láthatatlan motoron imitálja a berregést, egyszerűen letaszította őket a trónról. A Crazy Frog 4 hétig vezette a brit slágerlistákat. Világszerte több mint 10 millió albumot adtak el.
A Jamba pedig csak ebben az évben több mint 500 millió dollárt kasszált. Ez nem csak egy vicces internetes mém volt. Ez volt a történelem első olyan pillanata, amikor egy marketingtermék teljesen felfalta a valóságot és a popkultúrát. A Jamba zsenialitása abban rejlett, hogy rájöttek. Ha valamit elég sokszor mutatsz meg a gyerekeknek, az vágyott tárggyá válik. A Crazy Frog már nem csak egy csengő hang volt, hanem egy márka. Ott volt a táskákon, a pólókon, még videójáték is készült belőle. De miközben a gyerekek a békát imádták, a szülők a havi számlát látva infarktust kaptak. Mert minden egyes ingyen letölthető Crazy Frog háttérkép mögött ott lapult az a bizonyos SMS csapda, ami heti rendszerességgel csapolta le a családi költségvetést. A béka nem csak táncolt, a béka a zsebünkben turkált. Felmerül a kérdés: miért hagyták ezt a mobil szolgáltatók? Miért nem védték meg az ügyfeleiket? A válasz egyszerű és gyomorforgató: a profit miatt. Minden egyes Jamba SMS árából a szolgáltatók, legyen az a Pannon, a Vestel vagy a Vodafone, megtartották a bevétel 30-50%-át. Ők voltak a díjszedők. Nem állt érdekükben megállítani a folyamatot, hiszen ingyen pénz volt nekik. Ha egy szülő panaszkodott a hatalmas számla miatt, a szolgáltató csak annyit mondott: sajnáljuk, ön vette igénybe a harmadik fél szolgáltatását. Két dolog. Az első az iPhone volt. Steve Jobs megmutatta, hogy a telefonunkra az internetről ingyen vagy fillérekért is tehetünk bármit. A csengő hangpiac egyetlen éjszaka alatt omlott össze. A második a törvény volt. A fogyasztóvédelem világszerte ráébredt a csalásra, és kötelezővé tették a megerősítő SMS-eket. De itt jön a történet legbizarrabb része. A Jamba nem szűnt meg, csak elcsendesedett. Átmentek zombi üzemmódba. Hihetetlen, de a Jamba a mai napig létezik, és még mindig dől be hozzájuk a pénz. Hogyan? Az úgynevezett alvó előfizetőknek köszönhetően. Vannak emberek, főleg az idősebb generációból vagy a technológiát kevésbé követők közül, akik 10, 15 vagy akár 20 évvel ezelőtt iratkoztak fel egy napi horoszkópra vagy egy vicces csengőhang csomagra. Sokan elfelejtették lemondani, vagy azt hitték, hogy a telefoncsere automatikusan megszünteti az előfizetést. De nem. A Jamba rendszere nem felejt. Mivel az összegek viszonylag kicsik, havi pár ezer forint vagy pár euró, sokan észre sem veszik a tételt a hatalmas mobilszámlájuk végén a harmadik fél által nyújtott szolgáltatások között. Gondoljunk bele, ez tiszta profit. Nincs marketingköltség, nincs termékfejlesztés, csak egy szerver, ami minden hónapban automatikusan lehúzza azt a pár eurót több 10 000 olyan embertől, aki talán már azt sem tudja, mi az a Crazy Frog. Ez a digitális világ elfeledett adója. Egy generációt kiraboltak a 2000-es években, és van, akit a mai napig minden egyes hónapban újra és újra meglopnak. Szóval mielőtt kikapcsolod ezt a videót, tegyél meg magadnak vagy a szüleidnek egy szívességet. Nézd meg a legutóbbi mobilszámlád részletes bontását. Ha látsz rajta bármit, ami emelt díjas vagy tartalomszolgáltatás, és nem tudod, mi az. Nos, lehet, hogy te is egyike vagy azoknak, akik még mindig a Jamba zsebeit tömik. A Jamba története több egy nosztalgikus emléknél. Ez a modern digitális gazdaság sötét oldala, egy korszaké, ahol a szabályozás még gyerekcipőben járt, a kapzsiság pedig nem ismert határokat. Megtanítottak minket arra, hogy az ingyen sokszor a legdrágább szó, és hogy az apróbetűs rész nem csak dísznek van ott. A kék béka és a táncoló csibék talán már csak a YouTube archívumaiban kísértenek, de a módszer, az emberek figyelmetlenségére építő havidíjas csapda ma is itt van velünk, csak épp más alkalmazások és hirdetések képében. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a digitális időutazásban. Ha neked is volt emlékezetes pillanatod a Jambával, vagy te is fizettél olyan csengő hangért, amit utólag már bánsz, írd meg kommentben. És ne felejtsd el, néha érdemes ránézni arra a számlára, mert a Crazy Frog lehet, hogy még mindig ott nevet valahol a sorok között. Sziasztok!
bam bam.